A Vetési Albert Gimnázium több mint 25 éve a béke és nyugalom iskolája. Ez a béke azonban múlandó, mert nem sokára a 12. D-osztály egy gonosz ellenfél, Nóra áldozatául fog esni. Akármennyit is tanuljanak, nem érhetik el a jó jegyeket, és a kicsapás szélére sodródhatnak. Ha a következő dolgozatom is egyes lesz, én nem tudom, mit csinálok. Lehet, hogy kicsapnak az iskolából. Kijavítettem a dolgozatokat. Ismét remekül sikerültek. Leosztani. Sajnálom, srácok. Egyes lett. Olyan Én ezt már nem hiszem, ez már az 5. egyesen biológiából. Ilyen nincs. Már megint egyes kaptam. Pedig egész múlt héten tanultam. Még bulizni sem mentem. Végre elértem a célom. Kicsapják az osztályt. Sajnálom, ezek a jegyek nem felelnek meg az iskola presztízsének. Az osztályt eltanácsoltuk, az osztályfőnökükkel együtt. Micsoda az? Ne. Nem tehettem mást. Ezek a jegyek nem felelnek meg az iskola követelményeinek. Sajnálom, de ezt kellett döntenem. Srácok, figyeljetek rám! A biosz dolgozat egyesek, amiket kaptunk, eltanácsoltak minket az iskolából. Osztályfőnököket is látok! Az, hogy az egész osztállyal együtt engem is kirúgtak. Letaglózott. Még szerencse, hogy tudom a megoldást. Sziasztok! Véleményem szerint a legjobb dolog az lenne, hogyha az M1-es pártra szavaznátok, ugyanis szerintem ők a legkreatívabb párt az iskolánkban. Én úgy gondolom, hogy a legjobb dolog tényleg az lenne, ha ők tudnák szervezni ezt a csodaszép diáknapot. Úgyhogy az M1-es párt, az M1-es pártra szavazzatok! A 12. D-osztályt kicsapták iskolájukból. Nem tudják, mit évők legyenek, csak a csoda segíthet rajtuk. I'm fresh, I'm fly, I'm so damn high. More than 500 horses when I roll by. I'm calm, I'm cool, everything brand new. I don't handcuff, you can get the whole damn crew. Get in my Beamer, Benz a Bentley, Beamer, Benz a Bentley. Beat it, I bet she let me. She been feeling since she met me. I'm the coolest shit, especially when I throw on all my Gusky. Got my sister Smith and Wessie to protect me, so respect me. Ezt koptál, ne alábbhát! Ötös terem. Azt sem tudom, hol van. Fogalmam sincs, mit kezdjünk ezzel az információval. Remélem, aki ott van, az tud segíteni.
kívánok! Szivárogjatok vissza az épületbe, vegyetek áruhát, ne riadjatok vissza semmitől, tanuljátok meg kiválóan a biológiát, és buktassátok meg Nórát! Köszönjük, M1-es ügynök! ¿Habéis estado alguna vez en un país extranjero? Sí, este boleto es muy bueno, pero necesitas hacer esto. Sí, muy bien. ¿Y qué hiciste en México? Sí, chicas, es la última noche, vamos a bañarnos en el mar. Sí, muy bien, genial. Okay everyone, today we are going to learn about unemployment. Okay, please write that in your exercise books. Okay, so what do you know about unemployment? Quels sont les emplois du subjonctif? Oui, Csiga. Très bien. Sziasztok, Zsófi vagyok, és arra szeretnélek kérni benneteket, hogy szavazzatok az M1-es pártra. A csoda megtörtént. A diákok visszaszivárogtak az iskolába. De a neheze még hátra van. Nórával le kell számolni. Ez mi? Ilyen nincsen. Na lássuk, mit tudok. Keményítő? C6H10 Monomerjek? Alfa-D-glükóz. DNS? Dezoxiribonukleinosav. Redukáló diszszoridok? Maltóz, cellobióz, laktóz. Nóra a leleplezés után átgondolta életét és új útra tért. A diákokkal kedves, odaadó és segítőkész lett, bármikor számíthatnak rá, ha problémájuk akad. Aktív résztvevője a humanitárius rendezvényeknek is, legyen szó akár ételosztásról a rászorulóknak, vagy kisállatok megmentéséről és gondozásáról. De amit a legnagyobb felismerésnek tart, az az, hogy csak is az M1-es pártra érdemes szavaznia. A 12. D-osztály tanulói pedig sikeresen veszik az iskola akadályait, egymás után érnek el kitűnő eredményeket.
Azonban sikeres küldetésük lezárulása után egyetlen kérdésük még maradt. Legyen tánc,